Én 27 évesen szültem az első babámat. A várandosságom igazából teljesen szuperül működött, egészen a 26. hétig, amikor GDM-es cukorbetegséget állapítottak meg, na az nagyon rosszul esett, illetve szerintem a 32. ultrahangnál sem fordult le még a babám, tehát hogy harántfekvésben volt, és emiatt csak császármetszésre készültünk, mert azt mondta az orvosom, magánrendelésre jártam, hogy hát ő biztos nem is fog lefordulni, mert nincsen helye, szűk a medencém is, tehát hogy nem fog tudni befordulni. Akkor letöltöttem a császárvonal applikációt, mindent megnéztem, hogy hogyan kell császározni. Közben a kórházba kiderült, hogy szombaton és vasárnap nincsen szülészet, nem lehet ott szülni, tehát hogy fel kell menni a nagyvárosba. Gondoltam, hogy én leszek az első ember, aki akkor tuti szombaton indul be a szülés. És ez így is lett, 36. héten elfolyt a magzatvizem. És így felhívtam szombaton. És felhívtam a szülészorvosomat, hogy most akkor mi lesz, és mondta, hogy hát menjünk fel akkor a városba, a másik városba. Fel is mentünk, teljesen idegen volt mindenki, nem ismertem senkit. A férjem pánikolt, hogy most akkor mi lesz, ő mégsem jön be a szülésre, pedig apás szülésre készültünk. És én hazaküldtem mindenkit, én itt tök jól el leszek, persze feküdni kellett a zenestén. Nagyon sokat, nagyon keveset tudtam mozogni, és nagyon fájt a derekam, amikor hanyat feküdtem. És nehezen tágultam, oxitocin injekciót is kaptam, és nem értettem, és nagyon fel voltam dühödve, hogy ha amúgy is harántba fekszik az én gyerekem, és megkaptam már az injekciót, akkor miért kell ott feküdnöm még, és hogy miért nem visznek be császározni, meg nem tudom. És így nagyon mérges voltam, mert tényleg senki nem közölte, hogy miért van ez. És nem is tudom mikor van, amikor 10 órakor csináltak egy ultrahangot 10 vagy évfél körül. És akkor mondta a fiatal orvos, hogy hát befordult az én gyerekem, úgyhogy faros. És akkor mondták, hogy akkor mehetünk a szülőszobára, mert akkor megszülhetem rendesen. Hát nekem ez akkora adrenalin löket volt, hogy fogtam az összes cuccomat, leugrottam az ágyról, és mondtam, hogy akkor menjünk, és tudom én, tehát rám is szóltak, hogy majd én viszem a cuccokat, mondta a szülésznő, de hogy így jól van, oké, bemehettem a tusolóba, letusoltam, nagyon jól esett, visszamehettem labdázni, jött az ügyeletes orvos, hogy megvizsgál. Jó, rendben van, akkor felszálltam az ágyra, a hanyat feküdtem minden, majdnem megpusztultam, és mondtam, hogy ez még mindig nem, tehát hogy nem voltam annyira kitágulva, mint amennyire kellett volna annyi idő után, és mondta, hogy még azért várjunk egy picit, meglátjuk. Közben a szülésznők a folyosón azt beszélték, hogy én ezen az ágyon, ami ott van, azon nem fogom tudni megszülni a faros babát. És felvettem, közben nagyon erősek lettek a fájások, felvettem egy 4 kézláb pozíciót az ágyon, ami nagyon jó volt, volt ott egy rezidens szülésznő, és ő kezdte el masszírozni a hátamat, mondtam neki, abba ne hagyja, de tényleg. És egy 2,5 óra múlva jött az orvos, megint megvizsgált, akkor volt egy kis feszültség, hogy hát így nem tud ebbe a pozícióba megvizsgálni. Mondtam neki, hogy akkor nem kell, tehát hogy megkérdeztem, hogy ő milyen orvos akkor, hogy nem tud megvizsgálni. És hát nyilván rám nézett, és mondta, hogy összekészíti az orvosi tímet a műtétre. És átlépett a küszöbön, és jött egy tolófájás, ami egyébként hatalmas megkönnyebbülés volt. Visszajött, rám nézett, és azt mondta, hogy azonnal megyünk a műtőbe, tehát hogy itt nincsen mese. És én meg nem tudtam, hogy mi van. Elkezdtem majdnem pánikolni, és mondtam, hogy de én akkor most altatást kérek.
abban a kórházban nem igazán szerették azt, hogy valaki altatásba végezik a császármetszést, de én mondtam, hogy én nem. Tehát, hogy van egy feltétlen reflexem a tűtől, és ha félrebök véletlenül az aneszteziológus, én nem vállalom a következményeket, mert nem, úgyhogy altasson el, és nagyon féltem, és a fáradtságtól is, tehát remegett az egész testem, a szám, minden. Rám szólt az aneszteziológus, hogy hát tiszta buta vagyok, meg ne remegjek már, és a szülészorvos mondta, hogy hagyjon békén, most ez altatás lesz, és kész és csönd. Azért kellett a császármetszés, nagyon hamar, mert a kisfiamnak a lába elakadt, tehát ugye a térde a fenekével egy vonalba volt. És emiatt, tehát ezt az orvos az őrzőben már mondta, meg azt is mondta, hogy be volt szorulva teljesen a szülőcsatornába, és hogy plusz infúzió megy, plusz vitamin, nem tudom, és tehát ott nagyon mérges voltam, és csak a kisfiamat szerettem volna látni, akit úgy kellett kikönyörögnöm, hogy hozzák már oda, mert teljesen éber voltam, és akkor odahozták, aztán mindenki elment. És így, oké, hát akkor én próbáltam ott megszoptatni egyedül friss anyaként, tehát hogy mindent olvastam, csak éppen a szoptatást nem. De hát most valahogyan lesz. A csecsemős nővér mondta azt, hogy hát biztos, hogy nem tud szopizni, mert hogy a császáros anyukáknak nincsen teje. És így mondtam neki, hogy hát hogy ne lenne, nézzen már rám, a hálóingem is tiszta tej, és akkor letépte a hálóingemet, és így 8 tejcsatorna nyitva volt, és így végig szemközt spriccelte, és mondtam neki, hogy egészségére. Maga egyébként a császármetszés nem volt, tehát a sebemmel nem volt problémám, ugyanúgy elláttam a kisbabámat, tehát hogy így kvázi tök jól működött a testem, ezzel a hatalmas nagy heggel. Ami probléma volt, az a tubus, az altatás miatt, az nagyon kikezdte a torkomat, a nyelőcsövemet, és mindig száraz volt, köhögtem. És féltem attól, hogy ahogy köhögök, úgy el fog szakadni a sebem, tehát hogy felszakadnak a varratok. És erre jött az orvos, aki végig ott volt egyébként a vajudásnál, és megkérdeztem, hogy ki tud-e szakadni a varrat a köhögéstől, és megnyugtatott, hogy nem. A következő kérdésem viszont az volt, hogy hogyan lesz majd a varratszedés. És akkor mondta, nagyon viccesen, megfogta a nadrágjának a madzagját, és mondta, hogy ez egy ilyen pillanat lesz. És így kirántotta a madzagját, leesett a nadrágja teljesen, és azzal ütötte el egyébként, mert nagyon zavarba jött, mindenki röhögött, hogy még jó, hogy ma volt rajta alsó nadrág. És így felrántotta, és ment a következő kismamához, és ez akkor ott tök jól jött ki, mert az akkori agyammal ez egy poén volt, de most már azért egy kicsit máshogy gondolom, hogy azért ez így necces volt. És igazság szerint, amikor mi hazakerültünk a kórházból, teljesen jól működött minden, nem okozott problémát így a császármetszés, hogy elszeparálták a babámat, tehát hogy így nagyon jól működtek így az anyai ösztönök, és így össze is zártunk ketten. Viszont utólag visszagondolva ez, hogy mindenre gondoltam, csak a szülésre nem, azért így a második várandosságra rányomta a bélyeget, tehát hogy nem volt szerintem 1 éves a kisfiam, mikor így nagyon utána kezdtem olvasni a szüléstörténeteknek, az Aina May Gaskin könyveket vettem, és hogy így nagyon mélyen beleástam, hogy a második várandosságomat azt tudatosan tudjam megélni, és hogy a szülésnél is tehát, hogy jobban képbe legyek, és mindenképpen szerettem volna természetes úton szülni. 19 hónapos volt a kisfiam, amikor megfogant a második babánk, és 12 hetes volt a pici, amikor én dúlát fogadtam. Tehát, hogy nagyon korán mondtam is a férjemnek, hogy
Te ma se kell lesz a szülőszobára, mert csak idegesíteni fogsz, viszont az a nő, az kell. Az orvosomnak sokszor mondtam a várandóság alatt, hogy természetesen szeretnék szülni. Egészen a 30. hétig ezt így próbáltam így mondani neki, és majdnem mindegyik alkalomnál elkezdtem mondani, hogy én mennyire felelőtlen vagyok, micsoda kockázati tényezők lehetnek, meg úgy egyáltalán, és hogy ő folyamatosan csak a 38. heti programcsászárt javasolta. Én meg nem éreztem, hogy szükséges lenne, abszolút teljes nyugalommal voltam afelé, hogy ez fog menni. És annyira tolta a fejembe, hogy micsoda egy felelőtlen vagyok, tehát, hogy ez az 5 perc alatt meghalhatok én, és 5 másodperc alatt a babám. És akkor egy nagyon-nagyon aranyos és kedves perinatális szaktanácsadó lépett be az én kis körömbe, akit felhívtam és tanácsot kértem, hogy most zsigerből azt érzem, hogy fog menni, de hogy nem akarok elfogult lenni, és hogy szeretnék tisztán látni, hogy valóban nem akarom veszélyeztetni a babámnak az épségét. De hogy így nem bírtam volna egy császármetszésből a hiperaktív fiam mellett, meg a friss újszülött mellett, tehát nem tudtam elképzelni azt, hogy hogyan tudnánk létezni. És az addig fajult, ameddig az utolsó ultrahangvizsgálaton, a 30. hétig megkérdeztem, aki addig volt az orvosom, hogy mi lesz a szülésnek a menete. És akkor abban volt minden, de tényleg minden, szeparálás, altatás, inkubátor, minden. És a férjem meg nem láthatta volna a babát. Mondom, és akkor szőrkontakt, vagy valami. Hát azt felejtsem el, ez 2020-ban volt egyébként, akkor pont volt egy ilyen kis enyhítő körülmény a Covid-nál, tehát hogy akkor még nem kellett maszkba szülni, meg ilyenek. És akkor mondtam az orvosnak, hogy rendben van, köszönöm szépen, mint ami sem történt volna, kisétáltam az ultrahangról, és amint kiértem a kórházból, akkor felhívtam a másik orvost, hogy szeretnék másodvéleményt kérni. És még azt is ráírta a papírra, hogy vízben vajudás. Tehát, hogy így minden kérdésemre válaszolt, mondta, hogy abszolút nincsen semmi kockázat, a cukorbetegség sem ok, mert ott is GDM-es lettem. Tehát, hogy nem érti, és hogy minden rendben van. Nagyon szuper, nagyon jó, 2 hét múlva találkozzunk. Viszont a 32. héten így észrevettem, hogy mintha a magzatvizem szivárogna. De nem akartam az új orvost ebben zaklatni, mert ő neki egy nagyobb neve volt, nem tudom, mondom, menjünk a szokásoshoz. Azért, hogyha a vizeletem szivárog, akkor azért nem keresem föl az orvost, hogy egy másik városba átmenjünk. Lementem, ő megvizsgált manuálisan, ami nagyon-nagyon fájt, és mondta, hogy menjünk be akkor a nagykórházba, mert ott van PIC, hogyha mégis beindul jobban, a szülés ott jobban tudnak vigyázni ránk, és egyéb. Ez egy órás út majdnem. És a második faluban, ahogy beértünk, elkezdődtek a fájásaim. És akkor egy pillanatra nagyon megijedtem, hogy ez még csak a 32. hét, és hogy mi lesz, meg egyébként, de hogy a babám meg annyira ilyen nyugalmat sugárzott, hogy nyugodjál meg, mi lesz akkor, ha én most megszületek? Tehát, hogy így hagyjál. És így ez az ilyen kettősség a kórházba is folytatódott, mert én teljesen nyugodt voltam, hogyha most el akar indulni, akkor oké, és egy kicsit, tehát, hogy annyira furcsa volt ez, hogy az orvosok, a nővérek, a szülész, mindenki be volt pánikolva, hogy 32. hétre szül a nő, és hogy hát tiszta hülye, hát tök nyugalomban van. Ott ül és ringatózik az ágya szélén, a CTG rajta, és hogy nem, be kéne pánikolnia, hát miért nem szart már be? Tehát, hogy így
És én meg itt tök nyugodtan próbáltam őket kizárni, próbáltam elérni a szülészorvost, aki abba a kórházba dolgozott, aki ugye a másodvélemény után hozzá szerettem volna járni, de nem értem el. Hát adták közben a tüdőérlelőt izomba, 6 ilyen injekciót kaptam, és majd megpusztultam, tehát hogy nagyon-nagyon fájt az összes. Viszont a fájások abban maradtak, és tudtam aludni. És hajnali 5-kor újra kezdődtek az összehúzódások, de hogy nagyon intenzíven, tehát hogy ilyen 3-4 percesek voltak, és beálltak egyből. És akkor én így elővettem a kis megerősítő kártyáimat, amiket úgy gondoltam, hogy tehát kiválogattam otthon, és akkor azokra így próbáltam így meditálni, átlélegezni a fájást, tehát hogy így bekerültem megint egy ilyen zen állapotba, hogy a babámra figyelek, nem arra, hogy ott kint törjöngenek, hogy a 32. hétre szülő, már beindult a fájás, és nem tudom, és jöjjön az orvos. És akkor felmentünk a szülőszobára, megnézték a fájást, hát az nem fájás, tehát hogy mondtam, hogy mi lenne, hogyha egy kicsit arrébb mozdítanánk ezt a CTG-t, vagy inkább ne is foglalkozzunk vele, vegyük le. És rám nézett a szülésznő, hogy nem vagyok normális, tehát, hogy is próbált rám ijeszteni, hogy 32. hét tudja, hogy az magának mit jelent, tehát, hogy nem fejlett a tüdeje. Elkezdtem mondani, hogy az én babám milyen állapotban lehet. És mondtam neki, hogy de én nem ezt érzem. Tehát, hogy így, nem tudom, nagyon szürreális egy élmény volt, és jött a szülészorvos, aki nő volt, ő jött be, és akkor persze elő volt a szülési tervem, és hát abban rá volt írva, hogy vízben szeretnék vajúdni, és hogy mit nem szeretnék, nyilván arról szólt, hogy miket nem akarok. És akkor elkezdték a szülésznővel ott úgy pontra szedni, hogy micsoda egy hülye vagyok, meg ez egy oktatókórház, meg egy nem tudom mi, meg különben meg a 32. hétre meg mit akarok én. Hát mondom, jött a sarokba megszülni, úgy csak úgy, egyedül. De mondom, azért jó lenne, a dúlám bejöhetne, mert mondom, az is vele van ám írva. És hát mondta a szülésznő, hát az dúla, hát, van egyáltalán papírja? De van, igen, és mondom, hozza magával. És akkor így néztek, hogy jól van, megakadt a szülésznő, hát a szülészorvos nőnek a szeme azon, hogy hát én vízbe szeretnék vajudni. Hát, hogy ez milyen undorító. Na, aztán meg miért? Hát, mert hogy ott úszik minden, a vérdarab, vércafat, minden, kaki, széklet, minden. Tehát ugye így mondta, hogy minden. Hát mondom, kezdj sokkal, még a virágok is szoktak úszni benne, hogyha onnan beleszórják, ugye ez otthonszülésnél. És akkor mondta, hogy ne vicceskedjek, mert azért én mégiscsak a 32. hétre szülök. És akkor lett partner a szülésznő, aki eddig tajbunkó volt, de nagyon, hogy elkezdett mentegetni, hogy tényleg a víznek milyen jótékony hatása van, és hát a kismama mennyire felkészült, hogyha ezt tudja. Nem ezen múlik, de onnantól kezdve nagyon jó fej volt, és nagyon aranyos volt, és mehetett az aktív vajudás. És jött egy szülészorvos, akit így megláttam, és hogy így nagy fény így körül lengte, de tényleg, tehát, hogy így annyira fura volt, mert beszéltünk a dúlámmal őróla, hogy ő mennyire jó, és hogy természetességpárti, és hogy nem vizsgál feleslegesen, és mondom, apa, te, hát gyere. És mondtam neki, hogy kádas szülőszobát szeretnék, hogyha van, mert kádban szeretnék vajudni. Én mondom, a papírom is rajta van, ekkora betűvel. És mondta, hogy persze, hát mehetek, átpakolhatok akkor, oda segítenek meg minden, és hogy jöhet a dúlám is, aki már kint volt a kórház előtt, és várakozott, és nagyon szeretett volna már jönni. Én meg nagyon akartam már, hogy jöjjön, mert annyira erősek voltak már a fájások, hogy így nehéz volt ellélegezni, meg nehéz volt a kórházi személyzetre is figyelni, és így kicsit őket is tartani, hogy ne
kapjanak már agyvérzést, hogy én a 32. hétre szülök, amikor itt tök jól vagyok. Bejött a dúlám, és mondtam neki, hogy csináljuk meg a fürdővizet, mert nekem most azonnal kell a víz, és a fürdőket tele volt rakva fitballlabdával. Mondta a szülésznő, hát, hogy azt nem használjuk, meg hogy ő azt nem fogja nekem kipakolni, meg kifertőtleníteni. Mondtam valami csúnyát, és ráüvöltöttem, hogy azonnal takarodjon onnan ki. És nagyon mérges voltam, és szerintem egy ilyen 4 lépés volt a fürdőkádtól a tusoló, mert a dúlám automatikusan oda kísért be, és hogy én addig annyit káromkodtam, és úgy elküldtem mindenkit a megboldogult Atya Úristenbe. Ott már teljesen egy ilyen transz állapotban voltam, és a dúlám mesélte el később, hogy többször bejött az orvos, és hogy látta, tehát lehetett látni teljesen, ahogyan a baba halad lefelé, és nem akart hozzám nyúlni. Arra emlékszem, hogy jött egy hang, hogy fel kell kelnem, mert hogy meg kell nézni, hogy hol tart a tágulás, hogy milyen folyamatok vannak. És akkor eljutottam az ágyig, végig csukva volt a szemem, akkor mondta az orvos, hogy hát most már a kitolás jön, viszont nem tudom, hogy hogyan kerültem, vagy hogy miért nem fordult át az agyamban ez, hogy másik pozícióba kéne szülnöm, de talán lehet, hogy volt egy olyan megállapodás, hogy ebbe a körmetszőbe kell szülni, mert hogy a koraszülött babáknak, hogy ez az opcionális, hogy ne sérüljenek. És itt mondta is a szülészorvos egy pár tolás után, hogy muszáj gátat metszeni azért, hogy ne nyomódjon annyira a babának a feje. És akkor mondtam, hogy rendben, nem éreztem a gátmetszésből egyébként semmit, tehát hogy olyan szinten szerintem ebbe a transz állapotban voltam, hogy így nem hallottam, és egyébként nagyon kedvesen, sejmes hangon szólt az orvos, a szülésznő is. Volt egy pont, amikor azt mondtam, hogy na hát én ezt itt nagyon elfáradtam, és nagyon nem, és nagyon szuper volt, hogy a dúlám nem azt mondta, hogy még pár centi, vagy hogy még pár tolás, hanem hogy tehát így megerősített, hogy de erős vagyok, és hogyha eddig eljutottunk, és hogy már rövid, tehát mindjárt megfoghatom a babámat. És közölte az orvos, hogy ő úgy látja, vagy hogy nem is úgy közölte tényként, hanem hogy ő úgy látja, hogy jót tenne nekünk az, hogyha egy picit segítene abban, hogy meg tudjon születni a baba, mert hogy már látja rajta, hogy nagyon fáradt vagyok, és hogy egy picit szeretné megnyomni a hasamat, és hogy ez előbbre tudja vinni a folyamatot. De hogy nem, tehát mondhattam volna rá nemet is. És ez ugye ezt szokták, hogy belekönyököl az orvos, de nekem a tenyerét tette rá, ide fölülre a hasamra, és egy picit, éppen hogy csak rányomott. Egy nagyon, tényleg, csak azt éreztem, hogy a bőrömet fogja. És nagyon-nagyon gyengér volt egyébként, és akkor megszületett neki a feje, és utána egy tolásra már kint volt az egész teste, és megkaptam a mellkasomra, ami hatalmas, nagy, ilyen euforikus érzés volt, és szerintem egy 5 percet biztos, vagy hát azért egy intervallumot rajtam lehetett, nem az volt, hogy rám rakták és vitték, és akkor utána a dúlámat mondtam, hogy na, akkor te menj a gyerekkel, tehát hogy őt el is küldtem onnan, és utána mondta az orvos, hogy mivel ez előző császármetszés volt, hogy kéne egy hegybetapintás, de hogy azért ez fájni fog, és ha kérek fájdalomcsillapítót, akkor ad. És mondtam neki, hogy nem, mert hogy én megyek mindjárt föl, és szoptatok, gondoltam én. Hogy ez így megy a pícen, de nem így ment, de nem kértem fájdalomcsillapítást, viszont kellemetlen volt, nem annyira,
de nem fájt, mint amire mondjuk készültem így előzőleg, és a gátvarrás sem volt egy borzalmas élmény, és minden egyes szúrásnál elnézést kért az orvos minden öltésnél. Nem kellett nagyot varni. A picen 3 hetet töltöttünk el, ugyanis az én kisbabám 2270 grammal született, és nem kellett neki semmilyenféle oxigén, vagy bármi ilyesmi, tehát hogy teljesen rendben volt. Azt kellett neki megtanulnia ez alatt a 3 hét alatt, hogy hogyan vegyen levegőt, és egyen egyszerre. Tehát, hogy ez volt igazából a feladatunk, és semmi másban nem akadályozta őt ez, hogy ő koraszülött lett. Nagyon sokat küzdöttem avval, hogy a társadalom hogyan akar megbélyegezni, vagy hogy mit akar rám húzni abban, hogy én örülök annak, hogy a 32. hétre koraszültem a gyerekemet. Ami nem így van, mert hogy akkor is nagyon sok munka volt abban a szülésre felkészülésben, és abban is, amit a 2 nap alatt a szülőszobán átéltem, abban is nagyon sokat dolgoztam, hogy ne tudjanak kizökkenteni, és utána is nagyon sokat az alatt a 3 hét pic alatt, hogy felmentem, és mindenki rosszul volt, mindenkinek a babája egy akut problémától szenvedett, és azért voltak ott fönt. Én viszont, és egy traumatikus szülésük volt. Viszont én egy kvázi idézőjeles, háborítatlan szülésben szültem kora a babámat, és hogy ezzel ott is megküzdeni, hogy én megyek boldogan a picre, más meg ott összerodjanva ül a széken, és hogy így azt egy kicsit feldolgozni, azért abban van munka, és volt olyan, hogy még 2 vagy 3 éves volt a fiam, és akkor is megkaptam, hogy nézd, a hülye, koraszülött a gyereke, aztán meg még élvezte, és képzeld, ott voltam vele a szobába, és élvezte, hogy ott van Judik. Mit élvezett azon? És hogy így nem értettem, hogy eleve a szülésemet én éltem át, én se piszkáltam az ő szülését, meg úgy egyáltalán, és hogy ne szóljunk már bele, mert nem tudjuk a háttérsztorit, hogy ő mennyit dolgozott avval, hogy ez ebben rendben legyen. Szuper lenne, hogyha így tiszteletben tartanánk az embereknek az érzéseit, még akkor is, ha ő programcsászárral akar szülni. Jó, akkor vizsgáljuk meg, vagy hogyha annyira feszíti az agyunkat az, hogy most hogy miért, akkor üljünk le vele és kérdezzük meg. Ne pedig vádoskodjunk, tehát hogy szerintem az anyáknak kéne a legjobban összetartani, nem pedig egymás ellen uszítani saját magukat, a gyerekeiket, vagy bármit.